Very good. Okay, I like that. Ezt tetszik. Okay, and did anything special happen? Történt valami különleges dolog valakivel? Just regular meditation? Igen, nekem egyre jobb a meditáció. My meditation is getting better and better. It's getting better and better. That's what we want to hear. Ezt Yes. szeretnék hallani, igen. Very good, very good. So, how many of you are meditating also in the evening? Please raise your hand. Hányan meditálnak este is? Twice a day? Okay, wow, that's good, that's good. Excellent. Okay, good. So I'm very happy to hear you are all doing the right thing, meditating twice a day or even once a day. This is very good. Mind nagyon helyes dolgot tesznek, hogy naponta kétszer is meditáltok, de ha csak egyszer, akkor is. So this will be something we'll keep doing from now on. Of course, you'll keep your daily meditations. Tehát ez az irány, amit innentől tartanatok kell, hogy megtartottátok a napi meditációkat. And next week we will start a more intense course, which will be less days in the week, but it will be a little different. És a következő héten egyfajta intenzívebb kurzus lesz, ami azt jelenti, kevesebb napon lesz a héten, de különböző dolgokat fogunk csinálni. So this is also free of charge. Ez szintén ingyenes, And it will go for a few months. és néhány hónapon át így fog folyni. So if you like this style of meditation, you have a chance to learn a bit more and to also make more progress. Tehát, hogyha tetszik ez a fajta meditáció, akkor meg lesz a lehetőségetek, hogy még kicsit többet tudjatok meg róla, és még nagyobb fejlődést érjetek el. And then also you start to have a chance to understand if this is the right path for you. És arra is meg lesz a lehetőségetek, hogy felismerjétek, hogy ez számotokra a megfelelő út. You know, you can learn meditation many different ways. Sok különböző módon meg lehet tanulni meditálni. You can read about it in the newspaper, Olvashatsz róla az újságban, or you can look at the app and meditate with the app. vagy egy applikációt megnézhetsz és meditálhatsz rá. Or you can go to a yoga class and meditate at the end, lying down. Vagy eljársz egy jogakurzusra és meditálsz a végén hanyat fekve. But we do something slightly different here. De itt egy kicsit más dolgot csinálunk. And this approach is quite intense, it's not for everyone. Ez egy elég intenzív típusú megközelítés, nem mindenkinek való. But also can go much deeper than usual. Ugyanakkor sokkal mélyebbre lehet vele jutni, mint általában. And it's for people who really want to change their lives. Ez olyan embereknek való, akik valóban meg akarják változtatni az életüket. If you want to use meditation spirituality to transform your life, this is the right place. Hogyha arra akarjátok használni a meditációt, a spiritualitást, hogy megváltoztassátok az életeteket, akkor jó helyen vagytok. So I will explain a little bit how this will work from next week on. Úgyhogy egy kicsit beszélnék arról, hogy ez a jövő héttől hogyan fog működni. Of course, we will try to incorporate the three pillars of spirituality in our day-to-day lives. Természetesen a mindennapi életünkbe megpróbáljuk beleépíteni a meditáció három pillérét. I did already mention that. I want to know if you remember what are the three pillars. Már említettem, hogy szeretném, ha nem felejtenétek el, hogy mi ez a három pillér. What's the first one? Az első, mi az? Anyone remembers? The teacher, very good. Tehát a tanító az első. So the teacher, of course, is Sri Chinmoy. A tanító ezen az úton természetesen Sri Chinmoy. We're just here as older brothers or sisters, but we are not the teachers. Mi itt csak
bátyok vagy nővérek vagyunk, de nem mi vagyunk a tanítók. And Sri Chinmoy has a special capacity that I don't have and I don't think any other student of his has. Sri Chinmoynak olyan különleges képessége van, ami nekem nincsen meg, és szerintem egyetlen tanítványának sincs meg. Once you reach that state of consciousness, which we call samadhi, you also connect to the source of spirituality. Hogyha eléri valaki ezt a nagyon magas tudatállapotot, amit samadhinak nevezünk, akkor csatlakozik a valóság forrásához, which is the divine light, az isteni fényhez, which is inside everyone, ami mindannyiunkban itt rejlik belül, but most of the times we are not aware of it. de általában ennek nem vagyunk tudatában. So what happens with this kind of teacher? Mi történik az ilyen tanítóval? He can teach you inwardly. Ő belsőleg tud tanítani téged. Now we are here together, I'm talking, you're listening. Most itt vagyunk együtt, én beszélek, ti hallgattok. Sometimes I say a lot of silly things. Időnként ostoba dolgokat beszélek. Some things may make some sense. Van olyan is, aminek valami értelme van. But then the moment I go home and you go home, this stops. De amint én hazamegyek, meg ti is hazamentek, akkor ennek vége szakad. But in the case of a teacher who has that kind of consciousness, it doesn't stop. De egy olyan tanító esetén, akinek ilyen magas tudata van, ez nem szakad meg. This kind of teaching is always happening in the background. Ez a tanítás, ez folyamatosan történik a háttérben. We call that the silent teaching, Ezt a csendes tanításnak nevezzük. which means in deep silence you're receiving this knowledge, you're getting inspiration. Ami azt jelenti, hogy a mély csendben kapod ezt a tanítást és az inspirációt. So if you have a teacher like Sri Chinmoy, you can always get inspiration inwardly. Tehát, hogyha ilyen tanítód van, mint Sri Chinmoy, akkor belsőleg bármikor kaphatsz inspirációt. And this connection goes beyond time and beyond space. És ez a kapcsolat, ez túlép a téren és az időn. Sri Chinmoy passed away in 2007, but that kind of consciousness is still here with us. Sri Chinmoy 2007-ben eltávozott a földi síkról, de ez a kapcsolat, ez mindig most is ugyanitt van. One of the things that he used to tell us is that you only learn from me. He would tell us, you only learn from me if you can connect to me in the inner way. És azt szokta mondani, hogy csak akkor tudunk tanulni tőle, hogyha belsőleg kapcsolódni tudunk hozzá. Because the outer existence is transitory, it goes away. Mert a külső létezés az mulandó, vége lesz. But the inner presence can always be there. De a belső jelenlét az mindig ott lehet. So he passed away, but that inner presence is still very strong. Tehát ő eltávozott, de ez a belső jelenlét még most is nagyon erős. So for everyone who wants to learn from Sri Chinmoy, that's still available, that's still very powerful. Tehát bárki, aki tanulni szeretne Sri Chinmoytól, ez a belső tanítás még mindig rendelkezésre áll, még mindig nagyon erős. And luckily he is a modern teacher, so he was around our present day and time. És alapvetően ő egy modern jelenkori tanító, itt mozgott közöttünk a mostani időszakban. And the way he approaches his spirituality has to do with our present time as well. És az ő megközelítése a spiritualitás terén az a modern időkre vonatkozik. For example, he gave a lot of attention to the physical reality that we have, our physical body. Tehát ő például nagyon sok figyelmet fordított a külső valóságunkra is. And to keep your body fit and practice spirituality is a very important thing. Az, hogy a testünket fitten tartsuk, és úgy gyakoroljuk a spiritualitást, ez egy nagyon fontos dolog volt.
I mentioned that he ran many marathons, ultra marathons. Mint mondtam, számos maratont és ultramaratont futott. So this is something that's very modern. If you look at the masters in the past, they didn't care about the physical body. Ez ugye egy nagyon modern dolog, mert hogyha a régi idők mestereire tekintesz, akkor ők nem igazán törődtek a testükkel. Also, Sri Chinmoy wanted the students to live in society. You don't need to go to a cave in the Himalayas to practice spirituality. Sri Chinmoy azt kérte a tanítványaitól, hogy éljenek a társadalomban. Nem kell visszavonulni egy barlangba, és spiritualitást megélni. This is also something modern. Ez is egy nagyon újfajta dolog. In the old days, you have to go to a monastery, you have to go to the caves, and you have to go away from society. A régi időkben visszavonultak az emberek a barlangokba, vagy kolostorokba, mindenképp félrevonultak a társadalomból. And Sri Chinmoy was also someone who had a great sense of humor. És Sri Chinmoynak ezen kívül nagyon jó humorérzéke volt. Which is also very nice. He would always inspire us with his good sense of humor. Ami szintén nagyon jó dolog volt, mert a humorérzékével is nagyon sokat inspirált minket. So I'll tell a little story that shows a little bit of that. Elmesélek egy történetet, ami ezt megmutatja. Once I was working with some friends in the spiritual retreat. Every year we go somewhere around December and we spend a few weeks meditating together. A barátaimmal együtt voltam egy ilyen spirituális elvonuláson. Minden évben december tájékán utazunk valahová, és ott csak a spiritualitással foglalkozunk néhány hétig. We call that the Christmas trip. Ezt mi karácsonyi útnak nevezzük. And Sri Chinmoy loved those trips because you really can enjoy a little bit of vacation but a lot of meditation combined. És Sri Chinmoy nagyon szerette ezeket a karácsonyi utakat, mert ilyenkor egyfajta ilyen vakációt is élvezhettél egy kis, de ezt ötvözted rengeteg meditációval. So we usually had a meeting like this. We were sitting in chairs and Sri Chinmoy was in front and we had a lot of different events in those evenings. Tehát gyakran ilyesmi találkozók voltak, hogy mi székeken ültünk, Sri Chinmoy ott ült velünk szembe, és mindenféle különböző események voltak. It usually was over around 10 p.m. Általában 10 óra körül vége volt. So we look at our watch and oh my God, it's already 10. Let's rush. Maybe we can get the end of the meeting. Ránéztem az órára, láttam, hogy már 10 óra, fussunk, még a végét lehet, hogy pont elérjük. So as we were coming close to the function hall, we realized it was already over. És amikor közeledtünk a rendezvényteremhez, rájöttünk, hogy hát már vége van. And Sri Chinmoy was already on his way back to his room. És Sri Chinmoy útban volt vissza a szobájához. But his room was somewhere a little far, so he was driving this little electric scooter. He was sitting down, driving his scooter. De elég messze volt a szobája, úgyhogy egy ilyen elektromos kis járművön közlekedett. And I saw he was going around. It was not a straight path. It was going in different ways. És figyeltem, hogy halad, hogy kanyargott jobbra-balra, nem egyenes volt az út. It was a dark night. Nagyon sötét éjszaka volt. And he was driving with his eyes closed. És csukott szemmel vezetett. And then I looked and said, oh my God, this can be so dangerous. Someone should help me find a way. Ránéztem és azt mondom, te jó Isten, hát ez veszélyes lehet, valakinek segíteni kéne neki. And then 2 seconds later, he turns his scooter around and starts coming toward us. There were 3 guys, me and 2 other people. És utána 2 másodperc múlva megfordult a kis járgányával, és felénk jött, mi ott álltunk 3-an a barátommal. So we stopped and we froze in place. Megálltunk, mint akik megfagytak. And then he came, and then he stopped right in front of us. És jött, és
pont előttünk megállt. So he was sitting like this, and we were standing like this. Ugye ő ott ült, mi ott álltunk naplákba. So he didn't turn his head, he was still looking forward. And, Nem fordította el a fejét, még mindig előrefele nézett. and then said, the three names of us, Ashirvad, Husya, Agraha. És mondta a nevünket, Ashirvad, Husya, Agraha. Don't worry, your master can see in the dark. Ne aggódjatok, a mesteretek lát a sötétben. So, you know, this kind of things, we saw many incidents like that, but he always liked to play with us, and he had a really good sense of humor. Tehát rengeteg ilyen kis apró esemény volt, és ő nagyon szeretett így játszani velünk, és megmutatni a humorérzékét. Very often he could read our thoughts. That was something very easy for him. He could read our thoughts. Very easy. Gyakran olvasta a gondolatainkat, és ez nagyon könnyen ment neki. But he didn't want to perform miracles for the public. He never did that. De nem akar csodákat tenni a nyilvánosság előtt, ilyeneket sose csinált. I saw a few of those, but he always did try to hide them. Láttam néhány ilyen csodatétel, de mindig megpróbálta elrejteni. Because he said, I don't want people to come to me because of miracles. Mert azt mondta, nem szeretném, hogyha az emberek a csodák miatt jönnének hozzám. But he did have the capacity to do those miracles. De megvolt a képessége a csodatételre. I saw another thing that I was really surprised. Láttam még egy olyan dolgot, ami igazán meglepett. That's something we call the juicy story. Ez, amit mi szaftos történetnek nevezünk. Which is something a little exciting, but you know, it's just some incident. Ami egy kicsit így érdekes lehet, de tényleg csak egy ilyen apró történés. At the end of meditations, usually we have something called prasad. A meditációk végén szokott lenni valami, amit mi prasadnak nevezünk. Prasad is an Indian tradition. A prasad egy indiai hagyomány. So when the disciple would go to the master, they always bring some food to the master. Amikor a tanítvány elmegy a mesteréhez, akkor mindig visz valami ételt a mesternek. And then at the end of the meeting, the master blesses all the food. És a találkozók végén a mester az összes ételt megáldja. And then he shares the food with all the students. És megosztja az ételt az összes tanítvánnyal. So it's a very, very common tradition. In every Indian temple they do that. Ez egy nagyon elterjedt hagyomány, minden indiai templomban ezt gyakorolják. And Sri Chinmoy also liked that tradition. És Sri Chinmoy nagyon szerette ezt a hagyományt. And the students love that tradition. A tanítványok meg imádták. We always have nice food at the end of the meditation. Mindig nagyon finom kaja volt a meditáció után. So that particular day, it was in New York. It was during the afternoon. There were not so many people there. Ezen a bizonyos napon New Yorkban délután volt, és nem voltak ott túl sokan. So he was giving out little bags of potato chips. És ilyen kis csomag krumpli chipset osztogatott. Sometimes he would throw that prasad and you had to catch it, which was very fun also. Időnként dobálta a prasadot, és el kellett kapni, ami nagyon jó szórakozás volt. So he had this big bag full of potato chips and he was throwing to people. Hát volt egy nagy szatyor tele a chipssel, és azt dobta az embereknek. And I was helping with sound and there was something wrong with his microphone. So I was near his chair trying to fix the microphone. És hangtechnikával dolgoztam, és mikrofonon próbáltam bütykölni valamit, úgyhogy egész közel voltam a székéhez. And as there were fewer people coming, the bag also got lighter, so he put the bag on his lap and he was throwing the last bags. És ahogy fogytak az emberek és a prasad is, üdült a szatyor, és fölvette az ölébe, és onnan dobált tovább. So then there were 4 people coming and he threw exactly 4 bags and then the bag was empty. Jött 4 ember, és akkor pont 4 csomagot dobott,
és aztán ki is ürült a szatyor. And then he grabbed the empty bag and threw it to his side. Aztán megfogta az üres szatyrot, és ledobta maga mellé. And then I saw the bag floating down to the ground. És láttam, ahogy a szatyor lehull a földre. But then, few seconds later, there's one girl that comes from outside running. Oh my God! Oh my God! She was late. De akkor egyszer csak megjelent egy lány, aki kintről szaladt befelé. Késett. And then Suchimar looked at the girl. És akkor Suchimar ránézett a lányra. And he looked at the bag. Aztán ránézett a szatyorra. And he looked again at the girl. Újra ránézett a lányra. And then he grabbed the bag. És megfogta a szatyrot. And then I say, what is he doing? És mondom, mit csinál? The bag is empty. A szatyor üres. But then he put his hand inside the bag and threw another bag to the girl. És akkor belenyúlt a szatyorba, és fogott még egy csomag chipset. And then he threw the bag again. I was like, oh my God, what happened? És megint eldobta a szatyrot, és néztem, hogy mi történt. But then I asked my friends who were sitting around, said, did you see what happened? És aztán megkérdeztem a barátaimat, akik ott ültek a közönségben, hogy láttátok, mi történt? I said, no, he was just throwing bags. Nem, már csak dobálta a csomagokat. And then I kept my mouth shut. Oh, okay, yeah, he was just throwing bags. És aztán inkább befogtam a számot, jó, nem beszélünk róla. So yeah, this little incidents, they're cute, but you know, we saw them, and you know, just gives you joy, but also I understood that Suchimar was operating in a different world. It's like we have just the physical reality, but once you go beyond the physical reality, there are many things that we cannot understand with the mind. Szóval ezek nagyon aranyos történetek, és örömöt adnak nekünk, de lényegében az egésznek az, hogy Suchimar egy teljesen másik valóságban működik, és tehát teljesen különbözik ettől a fizikai valóságtól. And once we start learning about the inner reality in our lives, we can also see many things that the mind cannot understand. És hogyha elkezdünk a belső valóságban működni, akkor a magunk életében mi is láthatunk olyan dolgokat, amit az értelem nem tud megfogni. There's so much potential inside us that we don't know already what it is, but it is coming to the fore once you become a spiritual person. Annyi képesség rejlik bennünk, aminek nem is vagyunk tudatában, de ami előtérbe kerül, amikor spirituális emberekké válunk. So before I continue, I'd like to do one new exercise. Mielőtt tovább lépnék, szeretném, ha csinálnak egy újabb gyakorlatot. This is again exercise that helps with the heart chakra. Ez megint egy olyan gyakorlat, ami a szívcsakrával dolgozik. And the ground chakra. És a fejtető csakrával. So this exercise works with breathing. You breathe something and imagine you're breathing through the heart chakra. Ez a gyakorlat a légzéssel működik. Elképzeled, hogy valamit belélegzel, és azt a szívcsakrán keresztül lélegzed. When you breathe in, imagine the air is coming inside your body through here as golden light. Amikor belélegzel, akkor elképzeled, hogy a levegő aranyfény formájában lép be a szíveden keresztül. And when you breathe out, the air goes out of your body to the top of your head. És amikor kilélegzel, akkor a levegő a fejed tetején távozik. So we imagine it's coming inside you as a quality. So we start with peace. We imagine the air is actually a stream of golden light that carries within peace. Tehát amikor belélegzünk, akkor elképzeljük, hogy valamilyen minőséget hordoz a levegő, egy arany fény formájában, béke lép beléd. And when it goes out, it leaves the body carrying the opposite quality, which is restlessness. És amikor távozik a testből, akkor az ellenkező tulajdonságot viszi magával, a nyugtalanságot. So we breathe in peace, and we breathe out restlessness and aggression. Tehát békét lélegzünk be, és nyugtalanságot, és agressziót lélegzünk ki. And then we switch to two other
good qualities and we will breathe out the opposite. I will guide you to the exercise. Utána még két másik pozitív tulajdonságot fogunk belélegezni, és az ellenkezőjét ki majd vezetelek benneteket a meditációban. So now let's sit straight. Most üljünk egyenesen. And again, for this exercise, you can use the heart mudra, this one, or this one. Ehhez a gyakorlathoz is használhatjuk valamelyik szívmudrát, az összetett kezeket, vagy a szívünkre tett ujjakat. Now let's close our eyes and breathe in and out, just very slowly, very peacefully. Húgyd le a szemedet, és lélegezzél be és ki, egészen lassan és csendesen. Just try to relax, make every breath a little deeper, a little slower. Hogy ellazuljál, minden lélegzeted legyen egy kicsit mélyebb és egy kicsit lassabb. Now every time you breathe in, visualize a stream of golden light that brings in peace into your body, to the center of your heart. Minden alkalommal, amikor belélegzel, képzeld el, hogy egy aranyfélsugár békét hoz a testedbe, a szíveden át. The peace comes into your body through the heart chakra and expands to all parts of your body. A béke a szívcsakrádon keresztül lép a testedbe, és szétterjed a tested minden részébe. When you breathe out, visualize that restlessness and aggressivity leave your body to the top of your head. Ahogy kilélegzel, képzeld el, hogy a nyugtalanság és az agresszivitás a fejtetődön át távozik a testedből. With every breath, you feel that more peace becomes part of you and it pushes away the opposite, restlessness and aggressivity. Érezd, hogy minden lélegzettel egyre több béke lép a testedbe, és kiszorítja onnan az ellenkezőjét, a nyugtalanságot és az agresszivitást. Now visualize the quality of joy and happiness entering into your body to the heart chakra as you breathe in. Most képzeld el, hogy öröm és boldogság lép a testedbe, ahogy belélegzel. And as you breathe out,
all depression and sorrow leave your body to the top of your head. És ahogy kilélegzel, a fejtetődön át távozik minden bánat és csüggedés. Now when you breathe in, visualize purity entering into your body as golden light. Ahogy belélegzel, képzeld el, hogy tisztaság lép aranyfény formájában a testedbe. And when you breathe out, impurity leaves you to the top of your head. És ahogy kilélegzel, a fejtetődön át távozik a tisztátalanság. So this is a powerful way to transform anything that you feel you need to transform. Hát ez egy nagyon erőteljes módszer ahhoz, hogy átalakíts bármit, amit át kell alakítanod. So you take qualities that you need to improve and you use the opposite quality to enhance what you need to gain. Tehát olyan tulajdonságokat választasz, amit javítanod kell, és az ellenkező tulajdonságokat használod ahhoz, hogy ezt kellően megerősítsd. So you can use, for example, patience. If you need more patience, you breathe in patience, you breathe out impatience. De ha türelemre van szükséged, akkor türelmet lélegzel be, és türelmetlenséget lélegzel ki. So if you need more wisdom, you bring in wisdom, you breathe out ignorance. Tehát ha bölcsességre van szükséged, akkor bölcsességet lélegzel be, és tudatlanságot lélegzel ki. And if you do this just for a couple of weeks, you definitely notice how it can change these qualities. És ha ezt néhány hétig gyakorlod, akkor észre fogod venni, hogy ez
valóban megváltoztatja ezeket a tulajdonságokat. Good, so now we move on to what's the continuation. Akkor most tovább lépünk arra, hogy mi is ennek a dolognak a folytatása. So how can we be sure this is the best way for us to be learning something spiritual? Honnan tudhatjuk azt, hogy számunkra ez a legjobb mód arra, hogy valami spirituális dolgot tanuljunk? How can we be sure this is the right approach, this is the right teacher? Honnan lehetünk biztosak abban, hogy ez a megfelelő megközelítés, a megfelelő tanító? This is the right group of people? Hogy ez a megfelelő csoport? This is the right dharma? Ez a legjobb dharma nekünk. Those are the three pillars, the dharma, the teacher, and the group of people. Ugye ez a három pillér, a dharma, a tanító és a csoport. Well, you need to practice, there's no other way. Más mód nincsen, mint hogy gyakorolnunk kell. And be a little patient És egy kicsit türelmesnek kell lenni, until you can make the decision. egész addig, amíg meg tudod hozni a döntést. Usually takes about 3 months to get the benefit of a serious spiritual path. Általában körülbelül 3 hónap szükséges ahhoz, hogy megérezd a jótékony hatását egy komoly spirituális útnak. So Chimay used to say the real spirituality is not like instant coffee. Sri Chinmoy azt mondta, hogy a valódi spiritualitás nem olyan, mint az instant kávé. If you like coffee, you know what it means. Ha szeretitek a kávét, akkor tudjátok, ez mit jelent. You can prepare instant coffee very easily. Csinálhatsz egy kávét nagyon egyszerűen, But if you want to taste real good coffee, it takes more effort. de ha valóban jó kávét akarsz készíteni, ahhoz kicsit több erőfeszítés szükséges. So spirituality is like that. You need to invest some time, some energy, and wait before you can get the result. Tehát a spiritualitás is ilyen, hogy be kell fektetned egy kis munkát, egy kis energiát, és várnod kell, hogy megjöjjön az eredmény. That's why we usually do this advanced program for people who want to dive even deeper in meditation. Ezért szoktuk ezt a haladó programot folytatni azoknak, akik igazán mélyebbre akarnak hatolni a spiritualitásba. And at the end of those 3 months approximately, you can decide if you want to become also a student of Sri Chinmoy. És ennek a körülbelül 3 hónapnak a végén eldönthetitek, hogy akartok-e ti is Sri Chinmoynak a tanítványai lenni. We can make your journey go a lot faster. Így módon sokkal gyorsabb lehet az utazásotok. And once you decide to become a student of Sri Chinmoy, you usually need to follow the dharma of Sri Chinmoy. És ha egyszer elhatározod, hogy Sri Chinmoy tanítványa leszel, akkor Sri Chinmoy dharmáját kell követned. Which are things that make our spiritual journey go faster and keep it safer and more productive. Amik olyan dolgok, amik felgyorsítják a spirituális utazásunkat, biztonságosabbá teszik és eredményesebbé. And there are 4 basic principles. 4 alapvető elv van. The first is regarding the diet. To follow a vegetarian diet. Az első az étkezésre vonatkozik, hogy vegetáriánus étrendet tartjunk. Like I mentioned before, just avoid eating meat. We already give you a very good improvement in your meditation. Ahogy már említettem, ha elkerültek a húsevést, az már jelentősen javít a meditációtokon. You make your vibration less restless, less aggressive. A rezgésetek kevésbé lesz nyugtalan és erőszakos, Less anxious, és kevésebb lesz benne az aggodalom, which is something very nice. ami igazán nagyon kellemes. So again, if you want to already try this, you can do it. Úgyhogy ha ezt már ki akarjátok próbálni, megtehetitek. If you don't want to stop eating completely meat right now, just reduce the times of the week that you eat meat. Hogyha nem akarjátok még egészen abba hagyni a húsevést, akkor próbáljátok meg csökkenteni a heti húsevések számát.
And like that, everything we want to change, we can start by reducing the amount of times we do something. És mint minden mással, amit meg akarunk változtatni, kezdhetjük avval, hogy csökkentjük az ismétléseknek a számát. Any questions about that? Van esetleg ezzel kapcsolatban kérdés? It's pretty easy to understand, right? Ezt elég könnyű megérteni, ugye? Okay. The second one is to not use any kind of drugs. A másik pont, hogy ne használjunk semmiféle drogot. And it means legal drugs and illegal drugs. Ebbe beleértendőek az engedélyezett és az illegális drogok is. There are two legal drugs that are very bad for spirituality, which is cigarettes and alcohol. Van két legális drog, ami a spiritualitásnak egyáltalán nem jó, a cigaretta és az alkohol. We don't see exactly what happens, but spiritual teachers and masters, they can see the effect of those substances in your body. Mi nem pontosan látjuk, hogy mi történik ezeknek a hatására, de a spirituális mesterek tudják, hogy ezek az anyagok milyen problémákat okoznak. Above the physical level, we have this energy level, and we have a network of energy nerves that go all over the body. E fölött a fizikai szint fölött van egy energetikai szint, a testünket behálózzák ezek az energetikai idegek. And acupuncture works in this principle. És az akupunktúra és ezen az elven működik. There are 86,000 channels of energy in our body. 86 000 ilyen energiacsatorna van a testünkben. A long time ago, a yogi was counting each of them, so we can trust that. Hosszú idővel ezelőtt egy jogi megszámolta ezeket egyenként, úgyhogy hihetünk neki. So, what happens once you, for example, drink alcohol? És mi történik, amikor mondjuk alkoholt iszol? There's an overload of energy in those very thin, very subtle nerves. Ezekben a nagyon vékony, nagyon finom idegekben túlteng az energia. Or when you use any kind of drug, that overload happens. Vagy bármilyen drogot használsz, akkor is ilyen túlterhelés lesz. And then some of those nerves break. És akkor némelyik ilyen idegszál elszakad. It's like a light bulb, you know, these ones are too modern, but the old light bulbs have the little wire. Olyan, mint egy villanykörtel, ezek már túl modernek, de mint a régi, amiben ez a vékony szál volt. And if you put too much energy, they break. Then it's dark. Amikor túl erős áramot kap, akkor elszakad. So same thing happens in your body. Tehát történik valami a testünkben. And this destruction is very subtle, but it accumulates over time. És ez a károsodás, ez nagyon finom, de az idő során összegyűlik. And then there's a part of your body that doesn't receive any energy anymore. És akkor lesz a testednek egy olyan része, ami már többet nem kap energiát. And that becomes a physical disease. És ilyenkor fizikai betegségé válik. But before it becomes a physical disease, it affects your whole energy system. De még mielőtt fizikai betegség formáját öltené, az egész energiarendszeredre már hatással van. So we try to meditate, nothing happens. Megpróbálunk meditálni, és nem történik semmi. You don't feel meditation is working anymore. Már nem érzed, hogy ezen túl működne a meditáció. So, you know, it's a choice we have to make. Ez egy olyan döntés, amit meg kell hoznunk. If you want to get real results from meditation, drugs don't help in any way. Hogyha valódi eredményeket szeretnétek a meditációtól, akkor a drogok egyáltalán nem segítenek. I had to make that choice when I started learning meditation, because at that time I was 21, I was going to parties every night in Brazil. Nekem meg kellett hoznom ezt a döntést, amikor spirituális útba kezdtem, mert 21 éves voltam, és minden este elmentem bulikba. And if you know Brazilian people, we do like to party. És hát ismeritek a brazilokat, hát mi szeretünk bulizni. So I said, okay, I made my decision. I will not do any drugs, I will not drink anymore. Azt mondtam, jó, akkor én meghoztam a döntésemet,
nem fogok semmilyen drogot használni, nem iszom többet. But I still had friends, so I would go out with my friends. De ugye még ott voltak a barátaim, úgyhogy ezért eljártam a barátaimmal. And everyone was drinking vodka, whiskey, and I had orange juice. És mindenki vodkát ivott, meg viszkit, én meg narancslevet. And they look at me, what are you doing? What are you drinking? Néztek rám, mit csinálsz, mit iszol? So this is just orange juice. Mondtam, ez csak narancslé. And they were shocked. They said, how can you do this? Teljesen meg voltak rökönyödve, hogy csináltad ezt? But I realized I had just very few real friends. És akkor rájöttem, hogy csak nagyon kevés valódi barátom van. Because the real friends looked at me and said, doesn't matter, you know, you're my friend, we just want to see you happy. If that makes you happy, we are happy. Mert az igazi barátaim azt mondták, nem számít, hogyha ez téged boldoggá tesz, akkor nekünk jó, mert csak azt akarjuk, hogy boldog legyen. But I had a lot of fake friends. De volt sok hamis barátom. And they said, no, this is crazy. Here, drink some whiskey. This is good. Azt mondták, nem, bolond vagy, nem jó, itt van a whisky, igyad ezt. And I said, I don't want that. Mondtam, ezt nem akarom. You must. To be our friend, you need to do this. De muszáj, ha barátunk akarsz lenni, akkor ezt kell tenned. But, you know, we are surrounded by people like that. De hát tudjátok, ilyen emberek vesznek körül minket. You're only good if you do what they want you to do. Csak akkor vagy jó, ha azt teszed, amit ők akarják, hogy tegyél. If you try to do something else they don't like, they don't agree, they will make fun of you, they will criticize you. Hogyha valami mást akarsz tenni, ami nekik nem tetszik, amivel nem értenek egyet, akkor kifiguráznak és kinevetnek. Or they will talk behind your back. Vagy kibeszélnek a hátad mögött. So I have to be very, very careful with these people. Úgyhogy óvatosnak kell lenned az ilyen emberekkel. Because if you listen to them, you can never become a different person. Mert ha ő rájuk hallgatsz, akkor soha nem válhatsz más emberré. So to follow spiritual life means you have to also be brave. Tehát ahhoz, hogy spirituális életet kövessél, ahhoz bátornak is kell lenned. You have to do what is right for you. Azt kell tenned, ami számodra jó. And not to be afraid of criticism. És nem szabad félned a kritikáktól. Some people will criticize you, Lesznek, akik kritizálni fognak, but you don't have to pay any attention to that. de egyáltalán nem kell erre figyelned. Because the real friends will respect your choices and support your choices. Mert a valódi barátaid tiszteletbe fogják tartani a választásodat, és támogatni fognak benne. Even if they don't understand it. Még akkor is, ha nem értik. And usually you can count those friends in one hand. És az ilyen barátokat általában egy kézen meg lehet számolni. If you know who they are, you're lucky. Ha tudod, hogy kik ők, akkor nagyon szerencsés vagy. And if you don't know who they are, you find out the moment you become a spiritual person. És ha nem tudod, hogy kik ezek, akkor rögtön ki fog derülni, amikor spirituális leszel. Any questions about that? Van erre ezt kapcsolódó kérdés? Yes. Ayahuasca. Oh, okay. Ayahuasca. I always hear that question because I'm from Brazil, of course. You understand it? No? Okay. In Brazil, we have people who drink this magic potion from the Amazon. Brazíliában vannak emberek, akik az Amazonasról egy ilyen varázs italt isznak. The indigenous people do that. The indigenous. A őslakosok is ezt teszik. You think life in the jungle is fun, but it gets pretty boring after some time. Mert ugye az élet általában elég jópofa dolog, de egy idő után unalmassá válik. You see the same river every day, the same monkey every day. Minden nap ugyanazt a folyót látod, meg ugyanazt a majmot. So they need something else to make life a little more interesting. Úgyhogy szükségük van valamire, ami kicsit érdekesebbé teszi az életet. Unfortunately, they don't know meditation. Sajnos ők nem ismerik a meditációt. So they found out there's some special roots that if you make a potion and you drink that, you have a real trip. Ők kitalálták, hogy van egy gyökér, amiből, hogyha csináltak egy ilyen italt és megisszátok,
akkor azzal lehet nagyokat utazni. So they drink that thing and spend 5 hours just in another world. Megisszák ezt az italt, és 5 órát egy másik világban töltenek. But then, after 5 hours, they wake up and they see the same monk in the same place. De 5 óra után felébrednek, és ugyanazt a majmot látják ugyanott. And that's the problem with drugs. És ez a gond a drogokkal. Doesn't matter which drugs you take, if you don't change yourself, you keep seeing the same monkeys every time. Teljesen mindegy, milyen drogot használsz, hogyha nem változol, akkor ugyanazt a majmot fogod látni mindig. So here we try something completely different. We try to change our reality by making progress. Tehát itt valami egész más csinálunk, mert megpróbáljuk megváltoztatni a valóságunkat, avval, hogy fejlődünk. We expand our consciousness in a natural way. Természetes módon tágítjuk a tudatunkat. It takes time, it takes effort. Ehhez időre és erőfeszítésre van szükség. It's not like instant coffee. Nem olyan, mint az instant kávé. It's not like drink ayahuasca. Nem olyan, mintha ayahuascát innak. But you become a better person in the end. De végül jobb emberré válunk. And your reality also changes. It expands. Your reality expands. És a valóságotok is ki fog tágulni. So this is the right way to make progress with something that comes from within. Így tudtok fejlődést elérni olyan valamivel, ami belülről származik. If you try to force it from outside, it doesn't quite work. Ha valamit kívülről akarsz beerőltetni, az nem fog igazán működni. And by forcing something from outside, it can actually damage you. És hogyha valamit kívülről beerőltetsz, az igazából sérülést is okozhat. Drugs are very dangerous because they also change something inside your mind. A drogok nagyon veszélyesek, mert az agyadban is megváltoztathatnak valamit. And you have very little control of what happens. És elég kevés tudsz hatni rá, hogy mi fog történni. So for this kind of meditation, any drug is not needed. You can have much higher experiences from your meditation. Az ilyen meditációhoz semmilyen drogra nincs szükséged, és sokkal magasabb tapasztalatokat élhetsz meg a meditációval. I've seen both sides. Én mind a két oldalt láttam. And I can tell you, meditation is much nicer. Megmondhatom, hogy a meditáció az sokkal jobb. Any more questions about this? Yes. Mi a helyzet a kávéval? Tehát a kávé is egyfajta vágydrog, az is gátolja a meditációt, vagy pedig az segít? What's the situation with coffee? Coffee is a kind of light drug. That's a good question. Jó kérdés. It also depends on how you use coffee. Azon is függ, hogy hogy használod a kávét. A lot of people, most of the people in the world, they drink coffee every day. A világban a legtöbb ember minden nap iszik kávét. You feel more energized, Több energiát érzel tőle, but it's very different than ayahuasca, I can tell you that. de ez eléggé más, mint az ayahuasca. If you drink too much coffee, what happens? Ha túl sok kávét iszol, mi történik? You get hyper. Akkor ilyen zizi leszel. Your mind races a little bit. Az agyad pörög, And then if you try to meditate in that state, that's very hard. és hogyha ebben az állapotban megpróbálsz meditálni, az elég nehéz. But most people don't get to that level. De a legtöbb ember nem jut erre a szintre. They drink a little bit of coffee because they like it, Csak egy kis kávét isznak, mert szeretik, and just feel a little happier, és egy kicsit boldogabbak tőle, and that's it. és ennyi. So in that state, if you meditate, you won't have a big impact in your meditation. És hogyha ilyen állapotban meditálsz, az nem lesz igazán nagy hatással a meditációdra. As you get better in meditation, you become also very aware what influences your meditation in a good way and in a bad way. Ahogy egyre jobban előre haladsz a meditációban, sorban jobban felismered, hogy mi az, ami jó hatással van a meditációdra, és mi az, ami rossz hatással. And then you find out exactly how much coffee you can have before it affects your meditation. És akkor azt is megtudod, hogy pontosan mennyi kávét ihatsz ahhoz, hogy az ne hasson a meditációdra. If you do in moderation, it's not bad. Hogyha mértékkel fogyasztod, akkor ez nem rossz.
But the other drugs, there's no threshold. Even if you take a glass of beer, it does damage your subtle nerves. De a többi drognál nincsen ilyen határérték, ha csak egy pohár sört iszol, már az is tönkreteszi a szubtilis idegeidet. Any more questions about this? Még No. kérdés ebben a témában? So, yes. Ezeket a tönkretett szubtilis idegeket, ezek visszaépülnek? If your septum nerves are damaged, will they cure? Yes, the damage can be cured, can revert, Tehát igen, ez a károsodás, ez visszafordítható, but it can take time. de ez időre van szükség. In my case, I was smoking also marijuana. Hát én marihuánát is szívtam, That is very bad. és ez nagyon rossz. It took me at least 3 years before I was back to normal. Legalább 3 évenbe került, amíg normál állapotba kerültem újra. So, you know, everything has a price you pay, and, you know, I learned a lesson. This is actually very tricky. If you use any drug, the sooner you stop, the better it will be for meditation. Mindennek megvan az ára, és hát én megfizettem ezt a leckét. Ha bármilyen drogot használsz, minél hamarabb abba hagyod, annál jobban teszel a meditációdnak. And in the end, you want to be happy, you want to feel good, you want to feel, you know, joyful, and you don't need any drugs for that. Mert végül is jól akarod érezni magad, boldog akarsz lenni, örömteli, és ehhez nincsen szükséged drogokra. And when you add meditation to your life, then it becomes so clear that this is a way to get joy that is much healthier, much better for you. És hogyha meditációt bevezeted az életedbe, akkor világossá válik, hogy ezzel úgy kapsz örömöt, hogy ez sokkal egészségesebb és sokkal jobb. So the number 3 is to meditate every day and not to skip any meditation. Also applies to the group meetings, not to skip the group meetings. A harmadik szabály az, hogy minden nap meditáljál, és ne hagyjál ki egy napot se, és ez a csoportos meditációkra is vonatkozik, hogy ne hagyjad ki a találkozókat. So to make progress is like planting a seed and adding water to the seed. You need to add water so the plant can grow. Hogyha elvetsz egy magot, akkor azt meg kell locsolnod ahhoz, hogy a mag növekedjen. And you need to put water every day so the plant grows properly. Minden nap meg kell locsolnod, hogy a növény megfelelően nőjön. If you don't water your plant regularly, it dies. Hogyha nem öntözöd a növényedet rendszeresen, akkor meghal. So we are now planting this beautiful plant inside us, which is our spirituality, and we need to water it with meditation. Elöntettük ezt a gyönyörű növényt a szívünkbe, ami a meditáció, és ezt most rendszeresen öntöznünk kell. And sometimes we are lazy, we don't want to do it. Néha lusták vagyunk, és nem akarjuk ezt megtenni. And especially in the beginning, our mind is still very strong. És különösen kezdetben az elménk nagyon erős. And it tells us, oh, stay in bed for my minutes, 10 more minutes. Azt mondja, maradj csak az ágyban még 5 percet, vagy még 10 percet. Why do you need to get up now? Just stay a little longer, don't worry, everything will be okay. Minek kell fölkelned? Csak maradjál még nyugodtan, minden rendben lesz. And if you listen to your mind, very often you wake up late. És hogyha hallgatsz az elmédre, akkor nagyon gyakran későn fogsz And then you have fölkelni. to rush out of home, there's no time for meditation. És akkor rohannod kell otthonról el, és nincs időd meditálni. And then the mind will tell you, oh, look at you, you're so useless, you cannot even wake up in time for meditation. Erre aztán azt mondja az elme, nézd már magadra, milyen hasztalan vagy, még meditálni se tudsz fölkelni időbe. It's the same mind. És ez ugyanaz az elme, Told you to stay in bed, amelyik az előbb azt mondta, hogy maradj az ágyban. then he says you're useless. Utána meg azt mondja, hogy hasztalan vagy. So you have to be very careful with your mind. Úgyhogy az elmével nagyon vigyázni kell. And the easiest way is just to create a routine, a discipline. Every day do the same thing.
És ugye a legkönnyebb megoldás az, hogyha kialakítunk egy rutint, egy ilyen rendszert. And then becomes automatic. És akkor ez automatikussá válik. So every day you wake up, you have your routine. You take a shower, you have breakfast, you know, those things happen every day. Minden nap ugye van egy ilyen rendszer az életünkben. Fölébredünk, lezuhanyozunk, megreggelizünk. You don't have to think about that too much. Nem kell túlzottan gondolkodnunk rajta. And now we're going to add meditation in that routine. És most ebbe a rutinba beépítjük a meditációt is. And after a while, it also becomes automatic. És egy idő után az is automatikussá válik. So you never leave your home before you meditate. Tehát sosem menj el otthonról úgy, hogy nem meditáltál. So to get to that point, you need to do it every day. There's no other solution. Ahhoz, hogy eljuss erre a szintre, ahhoz minden nap kell, hogy meditálj. Now everyone is excited and ready to do it. Most biztos izgultok és készek vagytok ezt megtenni. But wait a few weeks, you'll see how your mind will start to tell. De várjatok csak pár hetet, és meglátjátok, hogy elkezd dumálni az elmétek. When things lose the newness, then the reality is a little different. Amikor valami elveszti az újdonságát, akkor megint meg kicsit más lesz a valóság. So this is important, not to miss any day. You keep doing every day. Ez nagyon fontos, hogy egy napot se hagyják ki, minden nap ismétel. And then it becomes very easy. After a few weeks, it's automatic. It's just part of your daily activities. És aztán néhány hét után már sokkal könnyebb lesz, mert a mindennapi tevékenységed részévé válik. And the same happens with the group meetings. Once we are meeting together, we have a much stronger meditation. És ez a csoportos találkozásokkal is igaz, ha együtt meditálunk, akkor erősebb lesz a meditációnk. So it's important also to participate in these group meditations. Ezért fontos, hogy ezeken a csoportos meditációkon is részt vegyünk. So this is the day you do something spiritual. You don't go shopping, you don't go visit your friends. That's your meditation night. Ez az a nap, amikor valami spirituálisat teszel. Nem mész vásárolni, vagy meglátogatni a barátaidat. You have to give the right priority to meditation. Megfelelő elsőbséget kell adjál a meditációnak. Any questions? Bármi kérdés ehhez? Milyen gyakran szoktak lenni a csoportos meditáció? How often there are the group meditations? So starting next week, we do meet on Tuesday and Thursday, twice a week. Jövő héttől kezdve kedden és csütörtökön lesz, kétszer egy héten. Same place, not exactly this room, this building, and at the same time. Ugyanebben az épületben, egy másik teremben, ugyanebben az időben. A 41-es teremben. Okay, any more questions? Number 4. Number 4 is something that in India they call Brahmacharya. A negyedik pont, amit tudnék, hogy Brahmacharya. Brahmacharya means the wisdom or the behavior that leads to Brahma, which is God. Az azt jelenti, hogy az a bölcsesség vagy viselkedés, amivel Brahmához, Istenhez jutunk. So it's a lifestyle principle where you try to preserve your vital energy, which can be translated to sexual energy. Ez egy olyan életmódi alapelv, amikor megpróbáljuk a életenergiáinkat megőrizni, amit szexuális energiának is nevezhetünk. This special energy gets transmutated in spiritual energy. Ez az energia, ez át tud alakulni spirituális energiával. And you can get much deeper in this way. És így sokkal mélyebbre tudunk jutni. So to make it simpler, Sri Chinmaya would ask the students to become either single or married. Ez nagyon egyszerű, Sri Chinmaya azt kéri, hogy a tanítványai legyenek vagy egyedülállók, vagy házasok. If you start your journey as a single person, you remain single, no relationships. Hogyha egyedülállóként kezdted a spirituális utazásodat,
akkor egyedülálló maradsz, és nem lépsz ilyen partner kapcsolatba. If you start your journey as a married person, that's also okay, but you shouldn't have any additional children. Hogyha házasként léptél a spirituális útra, az úgyis rendben van, de nem szabad több gyermeket vállalni. And this is something that is quite interesting. It can really provide you tremendous speed and tremendous focus on your spirituality. Ez egy nagyon érdekes dolog, hogy ez nagyon nagy sebességet és nagyon erős fókuszt tud adni a spiritualitásodnak. And with this speed and this focus, you get also much more from your spiritual life. És ezzel a sebességgel és fókusszal szintén sokkal többet nyerhetsz a spirituális életedből. In terms of satisfaction, of joy, of progress. Elégedettség, öröm vagy haladás terén. And when I heard that, I was a bit confused. És amikor ezt hallottam, az kicsit összezavarodtam. My situation wasn't quite clear at that point. Az én helyzetem nem volt igazán rendezett annak idején. I had a girlfriend. Volt egy barátnőm. But I wasn't thinking about marrying. De nem igazán gondoltam a házasságra. So I didn't know what to do. Úgyhogy nem tudtam, hogy mit csináljak. So I said, I really like meditation, but you know, I have this relationship, so what should I do? Igazán tetszik a meditáció, de hát itt van ez a kapcsolatom, most mit csináljak? And the more I thought about that, the less I knew what to do. És minél többet gondolkodtam rajta, annál kevésbé tudtam, hogy mit tegyek. So I said, well, I'll try to meditate. Maybe something will happen. Maybe I'll get some kind of clarity. Na jó, akkor meditáljunk, és hát ha történik valami, és valami világosságot nyerek. And after a few days in one of my meditations, suddenly everything became very quiet. És egy pár nap múlva az egyik meditációmban hirtelen minden teljesen elcsendesült. And I heard this inner voice, És hallottam ezt a belső hangot, which I never heard before, amit korábban soha nem hallottam. with that kind of intensity. Olyan fajta intenzitással. And it was just very clear message, go alone. És ez egy nagyon világos üzenet volt, menj egyedül. And it wasn't scary, actually it was the opposite. It came with such a beautiful peace, a beautiful, joyful feeling. És egyáltalán nem volt ijesztő, épp ellenkezőleg hatalmas békével és örömteli érzéssel járt. I felt really came from a expanded consciousness. Éreztem, hogy ez egy ilyen kitágult tudatból ered. So at the end of the meditation I was very happy. I said, oh, I know what to do. És a meditáció végén nagyon boldog voltam. Ó, végre tudom, hogy mit kell tennem. But after a few seconds my mind came. De aztán pár másodperc után bekapcsolt az elmém. Hey, wait a minute, Ashirwal, what are you doing here? Várjál, Ashirwal, mit csinálsz? Not so fast, hey, what are you doing? You cannot go alone. Lassabban a testtel, mit csinálsz? Nem mehetsz egyedül. You like this girl, what are you doing? You gonna get rid of her? Szereted ezt a lányt, most meg akarsz szabadulni tőle? But you know, still I felt that was the voice I have to follow. It was so clear. De mégis éreztem, hogy ez volt az a hang, amit követnem kell, annyira világos volt. And I said, I have to try this. You know, this is an opportunity, and I don't know if you come back to my life in the future. Azt mondtam, hogy ezt most meg kell próbálnom, ez egy nagy lehetőség, és nem tudom, hogy adódik-e még ilyen az életemben. So I felt also, if you know this doesn't work, I have a whole life ahead of me. I can, you know, go back to my old life. I can go out. I can find someone else. You know, it's not the end of the world. Azt mondtam, hogy hát ha ez nem működik, akkor itt van még előttem az egész élet, visszatérhetek a régi életembe, és kereshetek új barátnőt, nem el a világ vége. And inside my heart also felt it would be good for the girl. Somehow she also finds someone else, she would marry and everything. I wasn't interested in marriage, so maybe it would be better for her too. És belül azt éreztem, hogy a lánynak is jobb lesz így, mert találhat magának valaki mást, aki majd összeházasodik, mert én meg igazából nem voltam elszámva a házasságra. So I grabbed the phone and called her.
Úgyhogy fogtam a telefont és fölhívtam. And I said, this is gonna go very easily. Azt mondom, na ez egyszerűen fog menni. She will understand. Ő majd megérti. So I explained everything. Úgyhogy mindent elmagyaráztam neki. And immediately she started crying. Ah! És persze ő elkezdett sírni. How can you do this? Hogy teheted ezt? You're crazy. Bolond vagy. Who's this Richie Moy you're talking about? Ki ez a Sricsi Moly, akiről beszélsz? Anyway, it wasn't a good conversation. Hát minden esetre nem volt egy jó beszélgetés. But I felt in my heart it was the right thing. So when I put on the phone, I said, oh, well, it wasn't as I planned, but I think it was the right thing. De belül éreztem, hogy ez a helyes dolog. Úgyhogy amikor letettem a telefont, azt mondtam, hát ez nem úgy ment, mint gondoltam, de ez volt a helyes dolog. And then 5 minutes later I got another phone call. De 5 perc múlva kaptam egy másik telefonhívást. It's my mother. Anyám hívott. And she was very angry. És nagyon mérges volt. I just got a call from a girlfriend and she told me everything. Most hívott a barátnőd és elmondott mindent. Are you crazy? Out of your mind? Megőrültél? She's such a nice girl. Why are you doing this to her? Olyan kedves lány, miért csinálod ezt vele? And again, I tried to explain to my mother, but she wasn't having it. She didn't accept my explanation. És akkor megint megpróbáltam anyámnak is elmagyarázni, de nem igazán fogadta el a magyarázatomat. And I felt, oh great, now I have 2 people who are very angry with me. Azt mondtam, nagyszerű, most már 2 ember nagyon haragszik rám. And a few days later, I got a third phone call. Pár nappal később kaptam egy újabb telefonhívást. From my grandmother. A nagyanyámtól. I could not say anything. My grandmother is so old. I said, yes, grandmother, yes. Nem mondhattam semmit, mert a nagyanyám olyan idős volt, mondtam, igen, nagymama, igen. So anyway, a lot of people thought I was crazy. Of course, my mother told all my friends I was going a little crazy, they should help me. Ugye egy csomó ember azt gondolta, hogy megbolondultam. Persze anyukám minden barátomnak elmagyarázta, hogy kezdek megbolondulni, és segítségre lenne szükségem. My father said, I want to help you. I said, good, father. Apám azt mondta, segíteni szeretnék neked. Mondtam, jó, Next apa. week, you're going to the psychiatrist. Jövő héten elmész a pszichológushoz. This meditation is making you very crazy. Ez a meditáció az teljesen megbolondít. But anyway, I went to the psychiatrist and he told my father, your son is normal. There's nothing wrong with him. Minden esetben elmentem a pszichológushoz, a pszichológus meg megmondta apámnak, hogy semmi baj a fiaddal, teljesen normális. And he said, I don't trust the psychiatrist. You go to a second one, second opinion. Erre azt mondta, én nem bízok ebben a pszichológusba, elmész egy másikhoz, a másodvéleményt kérek. So I went to the second psychiatrist, said the same thing, your son is normal, there's nothing wrong with him. Úgyhogy elmentem a másik pszichológushoz is, de ez pont ugyanazt mondta, hogy a fiad normális, nincs vele semmi gond. So after a few weeks, I felt my spiritual life was really starting in the best way. It was going very fast, very quickly. Úgyhogy pár hét után éreztem, hogy a spirituális életem a legjobb úton halad, és hogy nagyon gyorsan megy előle. And I was feeling some things that I never felt before in my life. És olyan dolgokat éreztem, amit életemben korábban soha nem. The sense of joy, the sense of freedom, the sense of wisdom that I never experienced before. Az örömérzését, a szabadságét és a bölcsességét, amit korábban sose tapasztaltam. So all the fear that I had before I made that decision, they all disappeared. Tehát mindaz a félelem, ami a döntésem előtt volt, az teljesen eltűnt. And that feeling also grew over time, and it really made me feel, wow, I'm so lucky actually that I made that choice. És ez az érzés csak növekedett idővel, és úgy éreztem, milyen szerencsés vagyok, hogy meghoztam ezt a döntést. And I knew if I had waited, maybe there wouldn't be another opportunity in my life. That was a very special moment. És tudom, hogy ha vártam volna, akkor nem jött volna még egy ilyen lehetőség az életembe, ez egy nagyon különleges pillanat volt.
So all this may sound a little intense, but this is actually something that help us to go forward, to go faster in our journey. Lehet, hogy ez túl intenzívnek tűnhet így, de ezek mind olyan dolgok, amik segítenek előre haladni és fejlődni az utazásunkon. It is different than most people do, but in the end, if you look around in society, how many people are really happy with their lives? Ez eléggé más, mint amit a legtöbb ember tesz, de hogyha körülnézel a világba, hogy vajon hány ember boldog igazán az életével. And this is an opportunity also to discover who you really are. És ez egy lehetőség arra, hogy felfedezd, hogy valójában ki is vagy. Beyond the ego, Az egón túl, beyond the desires that we have, a vágyakon túl, amit mindannyiunknak van. what's the deeper self that we have? Mi a mélyebb önvalónk? What makes me unique in this planet? Mi az, ami különlegessé tesz téged ezen a földön? What is the light that I can offer to the world? Mi az a fény, amit a világnak adhatsz? This is special. Only you have those answers. Erre csak te tudod a választ. But to find them, you need to go deep within. De hogy megtaláld ezt a választ, ahhoz mélyen magadba kell merüljél. And this is a very good way to do so. És ez egy nagyon jó módszer arra, hogy megtedd. So you don't have to decide anything today or tomorrow or the next week. Úgy nem kell most eldöntenetek semmit, ma vagy holnap, vagy jövő héten. Those things will be necessary if you want to do the next step, which is to become a student of Sri Chinmoy. Ezek a lépések, ezek szükségesek lesznek akkor, hogyha meg akarjátok lépni a következő lépést, és Sri Chinmoy tanítványai akartok lenni. Before that, you can all come and keep meditating in this environment. De ezelőtt a pont előtt mindannyian eljöhettek, és meditálhattok ebben a környezetben. And as you meditate, also some answers will come to your heart. És ahogy meditáltok, valamilyen válasz fog jönni a szívetekbe. And you will learn how to listen to those answers. És meg fogjátok azt is tanulni, hogy hogyan hallgassatok ezekre a válaszokra. This is it. Do you have any questions? Ennyi volt. Van valakinek valami kérdése? Nekem lenne, hogy a gluténérzékenység, hogy ez hogy egyeztethető össze a vegetáriánussal? Simán. Mert ugye a gluténérzékenyek 99%-a tájterméket sem fogyaszt. The question is if you have an intolerance for gluten, which usually means that you can't eat dairy products too. How would it fit with vegetarian diet? Yes, there are many friends of mine that are vegan, and some are even gluten-free. So you can go, beyond being just a vegetarian, there's no harm. Számos barátom van, aki vegán, és sokan ezek közül gluténmentes étkezést is fogyasztanak. Tehát túl lehet lépni még a vegetáriánus étrenden is. It's just not eating any meat, so it's actually... Mindjárt egy pontos információ kellett volna, hogy honnan She wanted some precise information where to get her food. Yes, well, we have actually a few cafes here in Budapest. They're all vegetarian, so if you go there and talk to the people, they will give you recipes. You can really explore this. Vannak például vegetáriánus kávézóink itt Budapesten. Az ottani emberek mind vegetáriánusok, és sokan vegánok, és tudnak neked recepteket mondani, meg beszerzési forrásokat. And there's a worker of that cafe that's right here. Raise your hand. Who work there? There are two actually. Vannak itt ketten is, akik ott dolgoznak. So they have all the information you need. Tudnak neked segíteni. Any more questions? Bármi más kérdés? Yes. Rengeteg szép meditációt csináltunk, és ezek nagyon kellemes érzések voltak. De gyakorlatilag egy keresztény kultúrkörbe jöttünk. És volt egy meditáció, amikor a képre kellett meditálni.
Tehát ez gyakorlatilag bálványvállás keresztény vallás szerint. Tehát ugye az első parancsnok és a második parancsnok. És nekem az lenne a kérdésem, hogy tudom-e a meditációt gyakorolni úgy, hogy ne kelljen a vallásomat megváltoztatni. So he said that there's some really nice meditations, but the one when we meditated on the picture, it gives him some trouble because we are from a Christian background, and according to the Christian disciplines, it's idol worship. And is there any way he can practice meditation Absolutely. without leaving his religion? Sri Chinmoy never encourage people to leave their religion if they want to practice meditation. Sri Chinmoy sose kérte azt, hogy az emberek hagyják el a vallásukat, hogyha meditációt akarnak gyakorolni. There are lots of students that are Christian, there are lots of students that are Muslim, there are Jewish students. Van nagyon sok keresztény tanítvány, vannak muzulmánok is, és zsidók, And Buddhist. és buddhisták is. He would say that spirituality is like going to the school. Azt mondta, a spiritualitás olyan, mint amikor elmész az iskolába, But everyone needs a home. de mindenkinek szüksége van egy otthonra. Your religion is your home. You live in that home. A vallásod az otthonod, abban az otthonban élsz. But you go to the school to learn something else. De elmész az iskolába, hogy tanuljál valami új dolgot. And when you go to the school, you meet people from all different homes. They go to the same school. És amikor iskolába mész, akkor találkozol különböző otthonokból jött emberekkel, de ők mind ugyanabban az iskolába járnak. And then you learn something extra that you don't learn at home. És ott olyan dolgokat tanulhatsz, amit otthon nem tanulsz meg. And then you can come home with more knowledge. És utána több tudással térsz haza. So meditation is just a set of techniques that you can use even to go deeper in your own religion. Tehát a meditáció igazából csak egy technika gyűjtemény, amit arra is használhatsz, hogy saját vallásodban mélyebbre merülj. If you are a disciple of Jesus, meditation helps you to understand the light of Jesus in a better way. Hogyha te Jézus tanítványa vagy, akkor a meditáció segíthet arra, hogy jobban megértsd Jézus fényét. Because in the end, all the masters, they talk about the same reality. Mert végső soron az összes mester ugyanarról a valóságról beszél. It's like going to the top of the mountain. Ez olyan, mint megmászni a hegy tetejét. You can take different trails that go to the top of the mountain. Különböző ösvényeket választhatsz, ami a hegy tetejére vezet. They look all very different. Mind egész másmilyen. But if you go all the way to the end, De ha elmész a végéig, the destination is the same. akkor a végcél az ugyanaz. So this is why all the religions, they can be united in this way. They all lead to the same reality. Éppen ezért minden vallást egyesíteni lehet, mert ugyanahoz a valósághoz vezetnek. So don't worry, this is definitely possible, but it depends on your inner feeling. Tehát ez teljesen lehetséges, de a te belső érzéseden múlik. Thank you. Köszönöm. Any more questions? További kérdés még? Great. Well, thank you for coming again next week, Tuesday and Thursday. And I was very happy to be with you. Hopefully I'll see you again next time I come to Hungary. And enjoy this week and next week. Thank you so much.